Hello, sziasztok, én Twisty vagyok, és itt van velem Ákos, Vinyó, várjál. Jó ez így, mondom, jó ez így. Outlast. Gameplay. Nem akarod elindítani? Mit? Vagy megy? Fraps az megy? Ez Ja, Fraps-szel veszed, én azt hittem, hogy is tudom. nem, mert a Shadow Plague nem tudom, hogy milyen a hangja. Ja. Kicsit állítogatok ezen, mert akkor médiumra, hogy azért legyen FPS-em is. Mert a Fraps azért sokat levisz. Tudja mindenki. New game. Én félek. Én félek. Nem félek. Na jó. Department of Agriculture Commissioner Hallod a játékot? said changing weather Jó, patterns for livestock egyébként a sztori encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. Leave your house late tonight, you Egyébként a sztori will flying az helicopters. arra szól, hogy újságírók vagyunk, és valamilyen cikk miatt eljutunk ide, erre a szanatóriumba, igazából ilyen valamilyen börtönszerűségbe. Közben zseniális kontatások hallgatunk London és sok mintának, de ők miután néznek, és néztek a videókat, nem elején az autóban nem szeretnék kiszállni, de egyszer tény is való, hogy ezt aztán meg tudunk szeretni, mert elején. Elhúztuk a kéziféket. Nem baj, hogy nem nézed, nem baj, hogyha... Ajha. Egy kézvilágító szar, figyeld. Az elem? A két elem. Ajha. Azt nem értem, miért nem akus kamerát Milyen hozunk. szép. Miért nem akus? És gondolj bele, akus kamera. Leállsz a szörnyek közt tölteni, a konnektort keresel az egészbe. De te szerencsétlen, egy akkumulátor tovább bírja, mint egy elem. Tab. N. Ez a notes. Dokument. Lejjebb veszem ezt, várjam, mert én félek. Most már nem hallok semmit, így jó ez. Én se hallok semmit, és nekem ez baj, hogy nem hallok. Nekem nem. Bejöttél a portál. Kinyisd magadnak a sorompot, vagy miért? Aki voltam. Célra. Ez nekünk itt szerintem be van zárva. Ja, de... Left bound door. Utána meg az, hogy csúsz be. Csukd már vissza. Jó, nem kell. Becsukja a saját magát is. Én félek. Ott van valaki, látod? Ember kell van az ablakban, gyerekek. Csukjuk a lámpát. Jaj. Lecsi. Tudja, hogy jövök. Astra. Ez szar. Opel Astra. Astra. Jaj. Jaj. Jó, ez csak. Jó. Komoly játék, ez komoly játék. Jaj. Itt a hátsó bejárat, ez az, ahol a legtöbb fogyatékos van. Ó, nem jó. Kinyitná valaki. Csak nem. Szoszi. Aztán befosni. Játékfilm már nem fogom már találkozni egy normális emberrel, ahol biztonságban érezhetém magunkat. Oda létrán és így Ez kell 5 mászni. óra szopatás.
Itt a teljes autónkat lehet látni, azt hiszem. Az király. Az újságíró Pam. Olyan ütéseket fogunk bírni, vágod? Újságírók vagyunk, és ilyen kurélni. Ja, egyébként tudom, mi lesz a vége, de... Én nem akarok oda felmenni. Akkor majd én felmegyek le. Nem! És egy jó játékot indítottunk el? Hát, a menüben Outlast volt írva. Hagyjanak meg. De már itt nézelődsz. Te jövész abba. Te jövész? Nézzünk már valamit, vágod? Járni. Jó kis eredeti Sony TV. Én nem ijedtem meg egyébként. Jaj. Jó, én egyébként nem. Jaj, nem is Sony egyébként. Jaj, Azt az FPS droppol. elve ki lehet hajolni. Tiszta Call of Duty egyébként. Itt kapnál valami szörny. Hát aztán be is fogom. Jaj, ott vér. Nem bírom a veret. Veret? Vedd már fel az Ja, elem. B, vagy bal egérgomb. Azt nézegettem. Candy. Mi akartál minket? Tudom én. Dokumentum. És mennyit kell ebből összegyűjteni? Honnan tudjam? Mi vagyok én? Újságíró? Hogy látszik a kezed, figyelj? Nem a legszebb kéz, amit valaha láttam, de... Zárni. Várjunk, zárni. Becsukjunk az ajtót. Valaki van a bűn. WC! És nekem is kell? Ne kopíz, jó? Nem baj. Nekem. Hát nem. Pedig ez ilyen... Mi van az a játék? Most komolyan. Felnézzél legyen. Nem kijön. Képen. Ja. Ott meg egy izé. Most az a kis pöcök az egy célzó lenne, és lenne egy pisztolyod. Sima fejben. Nincs pisztolyom, mert... Mert az újságírók nem hallanak a pisztolyt. Ilyen újságírónak kéne lennie, ne? Jössz? Savingelünk. El van torna szóval. Meg droppolunk is rendesen. Ja, tényleg. Mi ez? Mi ez a zene itt? Mi nem hallom? Jó neked. Anyád. They killed us. Egyébként You got out. The very édes. can't wipe them. Can't fight them, you have Nem értem, hogy ez Üzé. Jaj. Jó van. Te oda akarsz menni? Nem, már nem tudok. De akartál. Erre kéne menni. Little fake. Jaj, kivette!
Na hát, eddig szépen lebuktunk. Gyászul a dolog. És szerintem... And who are you then? Charles Xavier. Egyébként szerintem ez a csávó figyelt minket. Meg a fáját ezen. I see. Ja, Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Tudod mi? Ide fölrakom aztán. jó, De behagyom. nem. Na. Zseniálisak vagyunk. Zseniálisak. Abszolút zseniális. Nézzetek meg. Aztán lehet nem is lesz azért kamera, meg hang se. Azt próbálja meg. Anyám nem hulla. Mi vagyunk itt. Escape-ből. Notebookban. Jó, nem érdekel. Close. Az igazság, hogy... Aztán meg médiumon van olyan. Ennyi Fraps, ez a Fraps az annyira... Yeah. De ez játék droppolja az FPS-t, mint a... mi az? Nagyfater a burger. Szép játék egyébként. Mi? Szép játék egyébként. Hát jó, de na. Sajnos szép, azt kell mondanom, sajnos szép. Attól, hogy szép a játék. Kaptunk egy ilyen félig open world jellegzetességet, hogy a házból akárhova mehetünk. Nyilván azt most itt mehetnénk. De most miért kamerázod a hülyeséget? Most nyilván mehetnénk Le. le is, de én picit nem szeretnék menni. Az egy idegbeteg csíra volt ott. So Candy. Ajha, Valakit nem szeretik az emberek. kicsit kancsáló. Ide. Az eszem meg elvágod. Az enyém nem. Basing nem kell. Szerintem nem kell. Control racing. Vészinket vedd ki, mert Jó, ilyet se láttam már tőled egy ide, hogy te lobra rakod valaminek a én se. grafikáját. Egyébként ha nem Frapszel venném, vagy nem venném, Hygon is elfogta szerintem. Nem mondom azt, hogy szerintem, de van benne. Júj, mi ez? Bejöttem ide. Hozzáadva. Semmi. WC helyett mosdóvödör van, vagy mi ez? Hát itt van. De mi ez? 10 FPS-re veszi csak, 10 FPS-re. Mintha... Anyád. Witness. Az mi amúgy? Nem tudom. Nem tudom. Telefonod, Google fordító? Kimegyek én el a mosdóból, mert ez FPS szívó WC egyébként. Te, egyébként itt van hátul az idegbeteg gyógyós. De ha erre kell menni, gondolom én. Security room. Need case. Innen jön ki a gyógyós. Még ide megyünk be? Anyád, egyébként feltűnt. Én még ebben a szobában nincs FPS. De? Elértünk már neki. Hé, menj oda a izéra. Ott nem az asztal, ott a kulcs, te szerencsés, ott az asztal, te. Nem kulcs. Azt kijelezné, hogy felvehetné. Micsoda? Azt kijelezné, hogy felvehetné. Te, az egyik videóban nem izé volt? Why should we have to pay for it? Nem egy ilyen Why do we fogason have to volt? die? Walker will kill us just for being sick. Who's the people? We didn't choose this. Én nem tudom. Hogy egy ilyen, az egyik videóban, így ilyen fogason volt. Jártunk? Nem. Itt a security room. Kell kulcs, nem? 14 scale. Key card. Ilyen kártya kell. Ó, már most elakadtunk, Dick.
Valahol itt kell keresni. Ide nem is jöttünk még be. Nem. Jaj. Mi volt ez? Nem hallottam. Hát... Becsukta az ajtót. Dam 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 dam. Azt viszont nem. Hülyek vagyok. Na, eltévedtél? Te, Nem. Ha a fogyosok tudnak ablakot törni, miért nem? Az asztalon nem lehet, hogy ott? Vagy... Csávok be jók voltak el. Be van zárva. Istenem, help me. Nem értem. Google helpet kérünk. De itt már jártál. Harmadjára próbálok ki. Jó, én innen elmegyek. Lemegyünk a pincébe? Lemegyünk a pincébe. És Loziban nem lehet, hogy valaki itt hagyott egy kejkádra? Kezet hagytak itt. Nincs semmi ott senki. Ide se jövünk beteg ellátásra. Hát nem. Remélem hallatszódik, hogy ez a porszívóz. Komolyan, annyira jó. De érzéke van ezekhez, nem? Abszolút. Erre kell menni, én érzem. Jaj! Istenem, de félek. Találtam dokumentumot. Hol? Lejöttél a pincébe? Nem. Hanem másik folyosó? Ott egy izé. Ja. Az a kerekesszékes. Kerekes szék! Közben el fog fogyni, ez megmozdul. Hát jó. Erre kell menni, mert más nem tudunk csinálni. Ha megtámadtak volna elég, ha nagyon sőt. Kékár. Ezek itt? Ez Fossi. Ez nézi a tévét, ez meg szurkol a meccsen szerintem. Fogalmam sincs Ákos. Ki vagyok én újságíró? Ajá. Dokumencek itt lesznek. Itt biztos lesz valami. Meg egy. Itt van ez a... kékár. Ez a szar. Mit keres itt a security bácsi? Hát... milyen billentyűzet ez? Azt az aztán a vékony számítógép. Ejhe. 4 maxok Henry. Hát igen. Hány óra van? Játékban? Ja, nem érdekel senkit se. Viszont? Stabil. Ez az. Zárjuk rá. Menjünk innen. Erre menjünk. Szépen. Please. Please. Még valaki. Képterem. Maestra. Annyira
szép. Járkával? Reload batteries. Reloading. Csak 4 izünk van. Már csak 4. Vissza tudunk menni, ha minden igaz arra, mert van olyan szarunk. Note that you can loot it. Hátra tudunk így nézni, de király. Aha! Tudod, hogy nézni a kamerákat is? De király. Jaj, Anyád. ne húzd meg. Anyád. Bújj be a szekrénybe. Szerintem. Gondolod? Mondtam. Átjött az ajtó. A Dagad bácsi. I'll find all yours. Anyád dagadt. Várjál. Visszajön. Ne jöjjön vissza, aranykic, édes mindenit, légy menj minden, kérlek. Légy szíves, könyörgöm, légy menj. Elmegy. Hát drága, édes pocikáját így akarsz rántott. Na, 22 perc, hát köszönöm nekik a figyelmet, mindjárt jövünk a második résszel. Én félni fogok, úgy érzem. Eddig még nem nagyon paráztam be. Én meg megittem 2 pohár kólát, és nem hallottam semmit, Ja, és igen, egyszer ijedtem meg. Megitt, hát, ha az üveget nézzük, akkor 7 deci, jó? Okay. És már én Na. azért nem ijedtem eddig még meg, csak egyszer, amikor elkezdték, Mert és nincs neked izé. ugrott. Mert nincs hangom! Hát, jó. Na mindegy, köszönjük a figyelmet. Én Tiszti voltam, ő pedig Vinyó. Sziasztok! Sziasztok!